56-70. Az 1956-os magyar forradalom és szabadságharc története. Üdvözlöm a hallgatókat! Önök a Kossuth Rádió történelmi magazinját, az 1956-os forradalom és szabadságharc 70. évfordulója alkalmából készült, hetente jelentkező műsorát hallják. A mikrofonnál Fehérvári Márton és Kavélyó Kolini Bori. Minden diktatúra egyik legfontosabb eszköze a propaganda. A hatalom ezen keresztül formálja a közgondolkodást, ellenségképeket gyárt, félelmet kelt és saját üzeneteit súlykolja. 1945 után a magyar kommunista vezetés és a szovjetek tudatosan építették ki ezt a rendszert. Ebben kulcsszerepet kapott az állami irányítás alá vont sajtó, különösen a Magyar Rádió. Az 1950-es évek közepére már több mint 1 millió rádió előfizetőt tartottak nyilván, a műsorokat pedig vezetékes rádióhálózaton és nyilvános hangszórókon keresztül is sugározták, így a propaganda a legkisebb településekre is eljutott. Pedig a háború után a Magyar Rádió épülete és technikai hálózata szinte romokban hevert. A fővárost ért bombatámadások és egyéb harcok következtében nagyon komoly sérüléseket szenvedett az épület. Egyrészt a technikai berendezések nagy részét a németek elvitték vagy tönkretették. Meséli Simándi Irén történész, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Nemeskürti István tanárképző karának egyetemi tanára, aki évek óta kutatja a rádió történetét. Az egyik, ami használhatatlanná vált a Bródy Sándor utcai épületen kívül, az a nagyadó. Tehát a csepeli nagyadó az felrobbantva darabokban állt, tehát gyakorlatilag nem működött a rádió. Szóval az eleje ennek a történetnek a romeltakarítás, helyreállítás, és hát a műsor valójában 1945. május 1-én indul. Ez gyakorlatilag mindenkit megmozgatott, illetve hát a rádióban olyanok szólaltak meg, egyrészt a koalíciós pártok képviselői, akik megpróbáltak a saját pártjukat újjáépíteni, újjászervezni, és hát itt volt természetesen az egyik nagyon komoly erő, a kommunista párt. Úgyhogy Rákosi is beszél az új rádióban. Ő az egyedüli egyébként, aki azonnal felfedezi ennek a propaganda jelentőségét, és a kommunista párt programját azt elég részletesen elmondja. A műsorokat a Szövetséges Ellenőrző Bizottság is felügyelte, bár hivatalosan a Szovjetunió, az Egyesült Államok és az Egyesült Királyság képviselőiből állt, a döntő befolyás hamar a szovjetek kezébe került. A rádió működését szigorúan ellenőrizték. Előre be kellett mutatni a műsorok szövegét, és nyilvántartották az intézmény munkatársait, szereplőit is. A két világháború közötti rádió több ismert munkatársa kiszorult, miközben fokozatosan egy új, politikailag irányított műsorstruktúrát építettek ki. A rádió első elnöke 1945-ben Ortutay Gyula lesz, 1945 és 47 között lesz a rádió elnöke, és hát itt a műsorokban is nagyon jól meglátszik a rádió akkori feladata. Folytatja Simándi Irén történész. Annyiban demokratikus a rádió működése, hogy a koalíciós pártok képviselői vannak a rádió vezetésében, a rádió vezető testületeiben, és ahogyan a nagy politikából eltűnnek majd a pártok, és megyünk az egypártrendszer felé, ugyanúgy tűnnek el a rádióból, és veszi át a rádió vezetését a propaganda. A Magyar Dolgozók Pártja agitációs és propaganda osztálya fogja irányítani a Magyar Rádiót. Tehát megjelenik minden olyan pártpolitikai célkitűzés a rádió műsoraiban, amit a párt végre akar hajtatni, és hát nem bíznak semmit a véletlenül, mert nyilván itt az a fontos, hogy minél több emberhez eljusson ez. Ezért a rádiókészülékek propagandája is elkezdődik, tehát különböző akciókat szerveznek, hogy az emberek közül minél többen tudjanak rádiókészülékhez jutni, kedvezményesen lehet ezeket megvásárolni, és nem utolsó sorban kiépítik a vezetékeket. A korszak egyik legmeghatározóbb kommunista vezetője Rákosi Mátyás, a Magyar Dolgozók Pártjának főtitkára volt, akinek beszédei rendszeresen visszaköszöntek a rádióban is. A magyar nép, a magyar demokrácia útja végre egyenesbe fordult. Gazdasági fejlődés biztató, a legnagyobb nehézségeken már túl vagyunk. Ez természetesen nem azt jelenti, hogy most már azt higgyük, hogy a jövőben síma lesz az út. Az ellenség, amely a régi
régi reakciós rendet akarja visszaállítani, nem alszik, nem nyugszik, tovább harcol ellenük, és nem kímél semmi fegyver, hogy aláássa a dolgozó nép uralmát. Vannak, akik elégedetlenek azzal az irammal, mellyel a demokrácia ellenségeit leveri. Erre csak azt mondhatom, a demokrácia malmai néha lassan őrölnek, de azért őrölnek. Fokról fokra megyünk előre, és rendszeresen, biztosan meg fogjuk tisztítani a demokrácia életének minden területét, a kártevőktől, a szabotálóktól, az ellenségtől. A propaganda azonban nem jelentette azt, hogy az emberek feltétel nélkül el is hitték, amit hallottak. Természetesen volt a társadalomnak olyan része, akik kommunista elveket vallottak, vagy éppenséggel hittek egyébként az ideológiában és a rendszerben. Mondja László Bernadett, a Terrorháza Múzeum történésze. Ettől függetlenül azért a társadalom jelentős része, az emberek a saját bőrükön tapasztalták meg a mindennapi nehézségeket, a megélhetési nehézségeket, az élelmiszerhiányt, a fizikális túlterheltséget, és hát ugye a rettegést a politikai rendőrségtől. Mivel a Rákosi korszak diktatúra volt, ezért az embereknek nem volt választása. Tehát hiába érzékelték a valóságot, tapasztalták meg a saját bőrükön a mindennapok nehézségeit, nem mertek fellépni a vezetés ellen. Ez fog majd ugye 1956-ban kulminálódni, de egy diktatúráról beszélünk, nem akarták ők, véka alá rejteni, hogy mi a valóság, ezt lenyomták az emberek torkán a saját akaratukat. Az 1949 és 1953 közötti időszakban a háború által megviselt társadalom ugye még jobban elszegényedett, az életkörülmények romlottak, a kényszerkollektivizálás, a beszolgáltatások folyamatai azonban nem tudták volna a politikai rendőrség nélkül kivitelezni, ez nem ment volna a pártnak. A több ezernyi kóholt vádakkal előállított pereknek a sorozata a politikai rendőrség nélkül, ugye a mindennapi terrornak a feszültsége, a félelem, amiben tartották a társadalmat, ugye ezek mind-mind növelték a társadalmon belüli feszültségeket, és mindezek pedig sokban hozzájárultak az 1956-os forradalom és szabadságharc kitöréséhez. A propaganda a gyerekeket sem kerülte el. Az 1950-es évekre a rendszer már a meséken keresztül próbálta formálni, még a legfiatalabbak gondolkodását is. Hát csak egy példa, hogy ugye nyilván itt nagyon érdekes népmeséket hallgathattak a gyerekek. Mondja Simándi Irén. 1952-re olyan szinten politizálódott át a társadalom, hogy nem csak este volt mese a gyerekeknek, hanem reggel, mielőtt elindultak iskolába, hogy az aznapi politikai információt megkapják, és hogy kikről kellett mesét hallgatni, Sztálinról, Leninről, Mao Zedongról, a bányászatról, a bányásznőkről, hogy azok milyen fantasztikus életet élnek. És valóban olyan a társadalommal és a mindennapokkal teljesen ellentétes és befogadhatatlan tartalmú meséket kellett szegény gyerekeknek hallgatni, ami hát én nem tudom, hogy utána hogyan ültek be az iskolapadba, de ez volt a jellemző. A propaganda azonban nem csak a rádióban jelent meg. Fontos szerepet kapott például egy látszólag könnyed, humoros hetilap is, a Ludas Matyi. Az 1945-ben indult szatirikus újság néhány év alatt a kulák ellenes propaganda egyik legfontosabb eszközévé vált. Tóth Judit történész, aki a kulákság történetét kutatja, így mesél erről. Biztos most nagyon sok hallgató előtt egyébként meg is elevenedik a Ludas Matyi, de ez amikor indult, akkor még nagy A3-as alapon, és 8 oldalon, úgyhogy hetente egy ilyen 50-52-55 karikatúra volt benne, és 48-tól, amikor indult a kulákok megbélyegzése és üldözése szisztematikusan, innentől kezdve heti rendszerességgel akár többször is szerepeltek ezek a kulákgazdák a karikatúrákon. A hatalom 1949 áprilisában szempontot váltott, ugyanis azt gondolta, hogy annak érdekében, hogy a 49-es országgyűlési választáson totális győzelmet
Arasson, ahhoz totális mozgósításra van szükség. És ennek a mozgósításnak részét képezte az is, hogy 1949 áprilisában a Magyar Dolgozók Pártjának titkársága, ami ugye az egyik legfontosabb politikai döntéshozó szerv volt, és a legmagasabb szintű, döntést hoztak arról, hogy áprilistól kezdve fel kell hagyni a kuláknak minősített gazdáknak a zaklatásával és a megbélyegzésével, mert ez veszélyeztetheti az országgyűlési választásoknak a sikerét. És éppen ezért nagyon érdekes, hogy például csak ha a Ludas Matyit nézzük végig, a kampányidőszakban a Ludas Matyiban nem jelent meg például ilyen kulákellenes karikatúra, miközben 48-tól már heti szinten minimum 1, de inkább 2-3 ilyen kulákellenes karikatúra már ott volt a lapban. De nagyjából ugyanez a tendencia volt érzékelhető a párt központi lapjában, a Szabad Népben is, ott azért 1-2 előfordult, hogy azért meg ne feledkezzen a társadalom arról, hogy hát vannak itt úgynevezett kulákok is, de nagyon nagy mértékben visszaszorult ahhoz képest, ami az előtte lévő hónapoknak az intenzitását jellemezte. Viszont ugye a választások lezajlottak 49. május 15-én, és azért a hatalom semmit nem felejtett természetesen, és a Szabad Népbe, hogyha belelapozunk, már májusban ott vannak ugyanazok a jellegű cikkek, és egy nagyon ilyen emblematikusnak mondható cikkel tértek vissza a régi kerékvágásba, ugyanis megjelent egy olyan cikk, aminek az volt a címe, hogy a kulák marad akkor is, ha a Népfrontra szavazott. Szóval ezzel egyértelművé tették, hogy a kulákellenes politika lényegében ugyanott fog folytatódni innentől kezdve, amit a választások miatt 1949 áprilisában abba hagytak. És ez így is volt természetesen, sőt, léptéket váltottak. Szükség volt azokra a fajta ügyekre, amelyeket ugye a Szabad Nép, de akár bizonyos elemeiben még a karikatúrák segítségével a Ludas Matyiba is bekerülhettek, ugyanis meg kellett teremteni az általános félelemnek a légkörét. A rendszernek szüksége volt ellenségekre, olyan csoportokra, akiket felelőssé lehetett tenni a nehézségekért. A kommunista hatalom számára ilyen ellenség lett az egyház, a vallás és a kuláknak bélyegzett gazdák világa is. Simándi Irén történész folytatja a korszak feltárását. A nagygazdák ellen nagyon komoly politikai propagandát fejtettek ki, és hát az erőszakot érzesítéssel ez alapvetően összefüggött, és hát ez a két ellenségkép volt, illetve hát volt még egy célkitűzés a rádiónak nyilvánvalóan, ez az úgynevezett békeharc, ami egy érdekes kifejezés, hogy hogyan jön össze a békeharc, tehát azokat az országokat támogatta, ahol a kommunista párt egyébként is működött, tehát azokkal a testvérpártokkal, még nyugatiakkal is volt valami kapcsolat az elején, de egyébként csak a blokkon belül, tehát a kelet-közép-európai országokon belüli kapcsolat figyelhető meg, ez a műsorcserékre kell gondolni. Tehát a magyar műsorok kimentek a csehekhez, lengyelekhez, románokhoz, stb. És az övéké pedig visszajött. Tehát a propaganda szerepe a rádiónak az egészen 1956-ig nagyon jól mérhető, nagyon jól látszik a műsorokban, és nagyon jól látszik az a változás is, ami 56-hoz vezet. Érezhető a rádióban a változás, az 1956-hoz vezető út. A Sztálin halála meghatározó volt, de itt ugye a rádió az egy vállalatként működött. És hát itt azért voltak olyan munkatársak, akik 1952-be kerültek be, tehát nyilvánvalóan Szirma István vezérigazgató 1949-es megjelenése után a rádióban, hát próbálta ő is ezeket a pártpolitikai célkitűzéseket végrehajtani. Azokat a munkatársakat, akik kritikát próbáltak megfogalmazni a rádió új műsor struktúrája ellen, azokat Szirmai megpróbálta kicsit visszafogni és lecsillapítani, de egyébként nagyon sokan maguktól elmentek a rádióból, nem vállalták fel ezt, de voltak olyanok, akiknek a munkája nélkülözhetetlen volt. Tehát mondjuk a bélistázást nem tudta végrehajtani, mert a rádióban nyilvánvaló olyan képességekkel bíró szerkesztőkre, riporterekre, technikai munkatársakra volt szükség, akik nélkül nem működik a rádió, tehát ő kénytelen volt és védte is ezeket az embereket. Szirmai Istvánt, a Magyar Rádió elnökét 1953-ban letartóztatták és eltávolították a rádió éléről. A helyére olyan vezetőket kerestek, akik politikailag megbízhatónak számítottak, és a párt irányvonalát követték akkor is, amikor a hatalmi viszonyok éppen változtak. Rövid ideig Hartai László vezette a rádiót, majd 1954-ben Benke Valériát nevezték ki elnöknek. Simándi Irén történész erről az időszakról így mesél.
Sztálin már nincs, a sztálinizmus meg az egész kultusz az kezd feledésbe merülni a rádióban. Azok a nagy békealkotások idézőjelbe téve, amik az erőszakolt iparosítás alatt keletkeznek az országban, épülnek az országban, azok ott maradnak, de nem beszélnek róla, tehát ez nem kerül a műsorok középpontjába ezt követően, hanem inkább majd, ahogy az enyhülési folyamat indul, az a Nagy Imrével. Nagy Imre mellé a rádió egy másodperc alatt mellé áll, és ezt az új gazdasági programot ezt abszolút a magáénak tudja. Nagyon óvatosan ugyan, mert az látszik, hogy Rákosi minden erejével, és a Gerő minden erejével megpróbálják megakadályozni ennek a végrehajtását. Ezt a rádió érzékeli. De minden változásról beszámol. A mezőgazdaságban, az iparban, a könnyűipar megjelenése, olyan fantasztikus riportokat készítenek, elmennek olyan gyárakba, üzemekbe, ahol, mit tudom én, edényeket gyártanak, hogy a nehézipart hogy állítják át a könnyűipari termékekre. Beszámolnak arról, hogy mennyi babakocsi épült, hogy mennyi edény van, hogy van ennivaló. Elmennek a mezőgazdasági kiállításra 53 végén, 54-ben különösen akkor élik be valamennyire ennek a Nagy Imre időszaknak a pozitív hozadéka. És bemutatják, hogy van kaja. Ez hozzájárul ahhoz, hogy már nem tudja végrehajtani az 55-ös visszarendeződést Rákosi. A magyar rádióadásokat a nyugati szövetségesek is figyelték, mert ezekből próbáltak képet kapni arról, mi történik a szovjet befolyás alá került térségben. Bár formálisan működött a szövetséges ellenőrző bizottság, az amerikai és brit újságírók mozgását erősen korlátozták a szovjetek, így sokszor éppen a rádióműsorok jelentették az egyik legfontosabb információforrást. A nyugati rádióadók erre építve igyekeztek saját üzeneteiket is eljuttatni a vasfüggöny mögé, abban bízva, hogy azokat Magyarországon is hallgatják. Rácz János történészt, a Veritas Történetkutató Intézet és Levéltár tudományos főmunkatársát hallják. Ide már a Szövetséges Ellenőrző Bizottság sem szívesen enged be brit és amerikai sajtósokat. Miért? Mert akkor be kéne mutatni, hogy garázdálkodnak a szovjet csapatok, meg hogy mi zajlik az országban. Tehát nyilván nem fogják ezt megengedni, meg hogy zajlik a esetleges kommunista átalakítás. Hol vannak ezek a tudósítók, hogy honnan tudnak információkat szerezni? Hát közvetlenül, ahonnan tudnak, az Bécs. Tehát Bécsben vannak. Tehát hogy mit tudhatnak ők arról, hogy Magyarországon mi folyik. Egy-egy menekültjük azért van, aki valahogy kijut nyugatra a vasfüggönyen túl, azt automatikusan letámadja nyilván a sajtó. Hírek keletkeznek, amelyeket visszaolvasnak. Másrészt mégis van csak egyfajta kettős tájékoztatás, hiszen ugyanúgy hallgatják ők is a Magyar Budapesti Rádiónak az adásait, és abból tudnak bizonyos következtetéseket levonni, hiszen abból látják, hogy éppen milyen irányokban zajlik az ügy, amikor mondjuk a kulákokat szídják, akkor tudják, hogy most a vidéki lakosság lesz nagyon nagy problémában. Tehát ugye ebből tudnak következtetéseket levonni, hiszen ezeket hallják. És ezekből tudnak különböző fajta adásokat gyártani, és elmondani, hogy mi a valóság és mi az igazság, és ez miért történik. Figyeljetek, mert valószínűleg TSS-ítés lesz, be akarnak benneteket csapni, el akarják venni a földjeiteket, és ezeket tudják közvetíteni. Tehát ez lényeges abban a szempontból is, hogy mégis egy propagandaadóról beszélünk, hogy mégis nem csak ugye a budapesti rádióadásait tudják adni, nyilván ez rengeteg pénzbe kös, hogy mondtam, vannak nyilván veszélye is. Amikor ez egy picit enyhülni kezd az egész, ugye az 53 Sztálin halálától az enyhül, 53 utántól megjelennek az első nyugati tudósítók érdeklődésszerűen Magyarországon, ez már Nagy Imre minisztertanács elnökségére utal, és ők látják is. Nagyon érdekes, hogy van olyan nyugati nyilvántartásos újságíró, aki megérkezik ide, és ír egy olyan cikket, ez közvetlenül ugye 53-as berlini események után van, hogy Magyarország is készülhet, mert lesz Magyarországon is egy ilyen hasonló forradalom, vagy egy ilyen felkelés, hiszen hogy valami fog történni gyakorlatilag a szovjet blokkban. Magyarországot ír és Lengyelországon. És nagyon érdekes, hogy viszont a CIA, a hivatalos elhárítás meg Magyarországot nem tartja ilyen problematikusnak. Tehát ők azt mondják, hogy Magyarország már beledörődik a helyzetébe, megtörték ezt a népet, és ők inkább Lengyelországba várják ezeket az eseményeket. A Terrorháza Múzeumban külön kiállítás mutatja be azokat az eszközöket és módszereket, amelyekkel a rendszer befolyásolni próbálta az emberek gondolkodását, mondta László Bernadett történész.
Most, ha az ember körbenéz a propaganda teremben, akkor azért a korszakra jellemző és a propagandának a terjesztésére alkalmas különböző eszközökből néhányat azért felfedezhet. Nyilvánvalóan rögtön szembe tűnő az a rengeteg színes, egyébként vidámságot sugárzó plakát, ami ugye a falakat borítja, de azért találhatunk például egy Orion 442-es rádiót is, ami egyébként a nyugati adók vételére is alkalmas volt, és hát amikor erre rájött a vezetés, akkor nagyon-nagyon gyorsan beszüntették a gyártását, és próbálták összegyűjteni ezt a típusú rádiót a piacról, illetve például könyveket is találhatunk itt a falra felragasztva, tehát nem csak a nyomtatott sajtó, ugye akár a Szabad Nép, ugye a legfontosabb a párt lapja volt, hanem bizony a nyomtatott propagandaanyagok között ugye könyveket is, akár legyen az kézikönyv, szakkönyv találhatunk ebből az időszakból. Nyilván meg kell említeni azért a filmhíradókat is, amik nagyon-nagyon jól tudtak alkalmazkodni ehhez a műfajhoz, és nagyon jól lehetett használni. Ez az, amit ugye itt nem tudunk bemutatni ebben a teremben, viszont számos plakátot lehet megtalálni, amiket lehet akár elemezni is. Balogh Gábor, a Terrorháza Múzeum vezető történésze egy konkrét példát is bemutatott. Idézzük fel például azt a plakátot, ahol egy izmos munkás ember, hát ugye mi más, ez az etosz volt akkor a fő eleme a kommunista propagandának, egy izmos munkás ember az egyik budapesti híd mellett a parlament épülete mögött egy dudvát, egy gyomnövényt húz ki, alatta a felirat, hogy gyökerestől tépi ki a reakciót a Magyar Kommunista Párt. Tehát, hogy próbálták eladni ezt a politikát, de azért ez kevésbé volt sikeres. Természetesen azok, akik hívők voltak, és hát hívők azok mindig voltak és vannak, őnekik ez lehet, hogy egy további muníciót szolgáltatott ahhoz, hogy a kommunista politika az, ami a jó politika, és az visz előre. A nagy többség szintisztán látta, hogy ez nem igaz, és akkor még ebben az időszakban meg lehetett fogalmazni ellenvéleményt is, ezt tegyük hozzá. Voltak olyan sajtóorgánumok, voltak olyan politikai szereplők, akik nyíltan ezt fel is vállalták, és figyelmeztettek a veszélyre, de hát egyre kevesebbet ért a szavuk, hiszen ez a gőzhenger, ami 1944-ben beindult Magyarországon, ez egyre több embert temetett maga alá. A kommunista hatalom néhány év alatt felszámolta a politikai ellenfelek jelentős részét, ellenőrzése alá vonta a sajtót, és a propaganda segítségével próbálta meghatározni, mit gondoljon az ország a világról és saját magáról. A felszín alatt azonban egyre nőtt az elégedetlenség. 1956 őszén végül Magyarországon robbant ki a forradalom, nem Lengyelországban, ahogyan azt sok nyugati elemző várta. Ebben a nyugati rádióadásoknak köztük a Szabad Európa Rádiónak is volt szerepe, amely 1950-ben indította el magyar nyelvű műsorait. Következő adásunkban a Szabad Európa Rádió történetével foglalkozunk. 56-70